segítségét érek. Egymás iránt való igaz szeretetről, Isten ember előtt való szép életről. Tesz majd fogadalmat, vőlegény is majd párja, ki az elindulást már alig hogy várja. De mielőtt elmennénk az életi hosszú útjára, most szenteljünk néhány szót a vőlegény búcsúzóra. Mert ez úgy illő, mielőtt így nagy útra indulunk, Isten ember előtt hűen beszámoljunk. Szólna kedves vőlegényünk, látom arcán, de nem tud. Elmondom most én, mit elméje gondol. Zengbúcsú szavam, hullanak könnyeim, mert tőled kell búcsúznom, drága jó anyám. Kedves édesanyám, mikor te hozzád beszélek, szívemben akkor nagy fájdalmat érzek. Hisztenéket köszönhetem, hogy a földön élek, hogy fölneveltél, hálás leszek néked. Isten rendelése, hogy most tőled elváljak, az én választott párommal majd külön úton járjak. De azért lelkemben mindig veled leszek, irántad eztán is, mint ez ideig érzek. Légy szerető anyám, bár nem leszek veled. Áldja meg az Isten minden lépésedet. Ezzel bevégzem tőled búcsúzásom. Drága jó testvérem, kivel együtt telt el vidám gyermekségem. Sok boldog napot töltöttünk el együtt. Vidámságba, örömbe, játékba volt együtt részünk. Eljött a búcsúzásom pillanata. Mit mondhatnék? Csak azért az egyért könyörgök most te hozzád. Tartson össze Isten testvér szeretetben. És legyünk jók egymáshoz, mint régi gyermekkorunkban. Ez, hogy megtörténjen, én is esedezem. Drága jó testvérem, Istenben. Legesleg először tisztelt násznagy uram, most pedig kegyelmethez hangzik az én búcsú szavam. Az Isten segítsen, aki az égben van, végre befejezem a búcsúzómat. Tisztelt vendégkoszorú, alsó-felső szomszédaim, rokonaim, hajadon jópajtások, lányok, legények, búcsúzásom közben te hozzátok is beszélek. Találjátok meg ti is minél előbb páratokat, kivel parancsai szerint híven járjátok majd utatokat, boldogság mezején szedve virágotokat. Ez, hogy megtörténjen, én is esedezek, hajadon jópajtársaim, Isten veletek. Tisztelt vendégkoszorú, most pedig vőlegény urunknak keressük föl párját, az ő drága kincsét, kedves kis mennyasszonyát. Szerezzünk ma neki kedvet, boldogságot, hozzunk neki a keblére egy szép gyöngyvirágot. Induljunk el innet, csendes békességbe, jöjjönek utánunk, mindannyiukat kérem. Ezen az úton segítsen az Isten. Tisztelt vendégkoszorú, szeretném röviden tájékoztatni. Thank you.
Tisztelt vendégkotorú, arra szeretném kérni, hogy tessék egy kicsit közel jönni el. Gondolkodtunk a főregénnyel, hogy mivel a kapu ugye be vagyon zárva, nem tudom, hogy hogy tudunk itt bejutni ezen a kapun. Bemászni nem akarunk. Fegyelemsértést nem akarunk elkövetni. Éppen ezért arra döntöttünk volna itt a kedves főregénnyel, adott nekem egy jó tanácsot, hogy meg ne sértsük ezt a vidám társaságot. Énekeljük el, nyisd ki babám az ajtót, és hát ha esetleg hamarabb megszállnak bennünket. Háromra! Nem baj, nem baj. Kellő tisztelettel köszöntöm a házat, minden jót kívánok a ház asszonyának. Messziről indultunk, szeretett békében, jó kedvel vidáman, ahogy illik szépen. Hoztunk egy vőlegényt, kinek nincsen párja, úgy gondoljuk, hogy őt valaki itt ma nagyon várja. Ezért jött a házhoz, barátsággal népem, ha befogadnak, mi is megköszönjük szépen. Megkérdem a tisztelt házasszonyát, hátam mögött várakozik a Lemes kompánia, beengedik-e? Beengedjük. Persze. Engedjük be. Jöjjönek utána, minden nyugodt kérem. Mivel? De szerencsés ember voltam, hogy a házba betértem. A lányok táborára mindjárt rátaláltam. Kedves vőlegényünk! Ezzel az a lány kit eljegyezték, kinek örök hűséget ígérti? Nem igazán. Nem igazán ő. Menj asszony, asszony! Azért megyek ki, instálok. Kedves vőlegényi! Minap, hogy erre jártál? Ezzel az a lány kit eljegyeztél?
Hasonlít! Kinek örök hűséget ígérti, holtig tartó szerelme? Sajnos nem. Még mindig nem. Vette a kamerát? Jó gondold meg. Nem ő. Még sem ő. Elindul egy madár, keresi a párját, nem tudja már egyedül emelni a szárnyát. Társ kellene néki, aki mellé állna, rajta segítene, és vele együtt szállna. Kedves vőlegényünk, ez az a lány, kit eljegyeztél, kinek örök hűséget ígértél, holtig tartó szerelmet? Igen. Békessége háznál, jó napot kívánok, én itt most a vőlegény jelöltjeként állok. Vőlegény urunk arra adta szavát, ha megkérem szépen kedves kis menyasszonyát, pálcikámat lobogó szalaggal földíszíti szépen. Hát én a vőlegény nevébe fölkérem, hogy pálcikámat lobogó szalaggal díszítse föl szépen. Tisztelt vendégkoszorú, egy kis csendet kérek. Egy pár szót indítok, amíg végét érek. Egymás iránt való igaz szeretetről, Isten ember előtt való szép életről. Tesz majd fogadalmat, vőlegény és párja, kik az elindulást már alig hogy várják. De mielőtt elmennénk az életi hosszú útjára, most szenteljünk néhány szót a mennyasszony búcsúzóra. Mert ez úgy illő, mielőtt így nagy útra indulunk, Isten ember előtt hülyen beszámoljunk. Szólna kedves kis mennyasszonyunk, látom arcán, de nem tud. Most hegedűnek némuljon zengése, sarkantyúnak szűnjön meg pengése. Márta mátka búcsúzik, drága jó nagymamától, szívéből szeretett testvéreitől, rokonaitól. Legyünk türelemmel nemes kompánia, gyermek suttogát szűnjön meg oda hátra. Övék a jövő. Most pedig szépen fölkérem a drága jó nagymamát, hogy már most már bocsássa útjára szerető unokáját. Hatalmas Úristen, világ teremtője, tekints le ezen jó drága nagymamára, ki által engem fölneveltettél, és most a házas életre engemet segítettél. Buzgós szívvel kérem isteni fölséget, hogy lelkem üdvére add-e páros életet. Ezzel bevégzem tőled búcsúzásom, áldja meg az Isten minden lépésedet. Köszönöm.
drága jó testvéreim. Most már ti is nyújtsátok felém kezeteket, mert válásom esik tőletek is nehezen. Tartson össze Isten testvér szeretetben, s legyünk jók egymáshoz, mint régi gyermekkorunkban. Csak azért az egyért könyörgök most te hozzátok. Tartson össze Isten testvér szeretetben, s legyünk jók egymáshoz, mint régi gyermekkorunkban. Ez, hogy megtörténjen, én is esetezek, drága jó testvéreim, Isten veletek. Végezetül, de nem utolsó sorban, hajadon jó pajtások, leánytársaim, búcsúzásom közben hozzátok is beszélek. Találjátok meg ti is minél erőbb páratokat, kivel parancsai szerint hívvel járjátok majd utatokat, boldogság mezején szedve virágotokat. Ez, hogy megtörténjen, én is esedezek. Hajadon leánytársaim, Isten veletek. Már valójában, nem utolsó sorban, alsó-felső szomszédaim, rokonaim, jó barátok, ismerősök, kik eljöttetek, kísérjetek majd engemet az én párommal, a polgári szertartással, hogy tanúi lehessünk ezen házasságnak. Jöjjönek utánunk, majd mindannyiukat kérek. Amint látják, vőlegény urunknak megtaláltuk párját, az ő drága kincsét, kedves kis mennyasszonyát. Látom az arcukon, szereztünk ma neki kedvet, boldogságot, és hoztunk neki a keblére egy szép gyöngyvirágot. Kedves vőlegényünk, nyújtsd át a szeretett csokrát, és kérlek, köszöntsétek egymást az első csókkal! Ilyen az utat! Gyújtsák meg a középső,
közös életutat jelképező gyertyájukat, és a két szélső gyertyát fújják el. Melynek fogyasztuk italát. Hiszem, hogy terennék virág a zavaros réten, és van még csillag fönn a magyar égen. És akik most itt vagyunk, a jókedvű vidám társaság, majd végső cseppig igya ki mindenki a poharát. És még iszik, mondja szíve szája, adj uram szép jövőt erre a boldog ifjú párra. Hogy legyen! Édesanyám nem sokára, így kell annak lenni. Ez a világ sorsa rendje, ezt kell tenni. Megnövünk mi gyermekek, hát el kell menni. Házasodom édesanyám nem sokára, így kell annak lenni. Nagymama lesz nem sokára, édesanyám, mert az idő nem vár. Tajkája az unokája, édesanyám, csillog a két szembár. Örömét és reménységét benne látja, ő lesz minden reménysége, boldogsága. Népes lesz a mi családunk, édesanyám, büszke lesz majd rája. Örömét és reménységét benne látja, ő lesz minden reménysége, boldogsága. Népes lesz a mi családunk, édesanyám, büszke lesz majd rája. Húzd már ki magad! De már fingottam! Hányokat szeretném kérni! Lányokat ott is! Figyelmet kérek! Egy kis figyelmet kérek! Maradjatok már csöndbe! Kérd egy picit, egy picit! Tisztelt vendégkocorú! Ez a csokor, amit itt a kezembe tartok, ezt nehogy azt gondolja valaki, hogy ez egy köszöntő csokor. Ez a mennyasszonyi dobócsokor. És a kedves kis mennyasszonyunk
szeretném most, hogyha valaki követője lenne ezen szép eseménynek majd. Ez egy jel! Csöndet bűnünk szépe, ugyanis meglepetés következik. Figyelj, figyelj! Ta-ta-ta-ta! 12 évet a Júliak számára. Thank you.
12 évet a Hudiak számára. Tisztelt vendégkoszorú,
fogadják meg szeretettel az ifjú párnak első közös ajándékát. A legédesebb részét, hát ne csak azt a piskótnát! A szemek közé! A szemek közé! A szemek közé! A nézését felállt! No! No! Finom, hát csak az urad vág itt arcokat, fintorok! Te!